Zsigoné Kati népiiparművész vagyok, a tojásdíszítés királynője. Ez a film a 2023-ban elkészített életem fő alkotásának, a világunk tojása bemutatására készült, hogy a világ minden embere találkozzon vele, információkat adva az emberiség életéről és a Föld megmentéséért. Ebben az alkotásban minden ember érintett, éljen bárhol, ön is. 3 évig készítettem, 100 minta van rajta. Mindenből a legeket tettem fel rá, például a Földön valaha élt 40 legkiemelkedőbb embert, akik nélkül most más világban élnénk. A világ 14 legnagyobb vallását, a világ 14 legszebb építményét és leggyönyörűbb természeti csodáit, valamint az ember számára a legtanulságosabb dolgokat. Az alkotáson a minták elhelyezkedése, a Föld mozgását követik, elliptikus, ellipszis alakba vannak felrakva. A világunk tojásának elkészítésével az volt a célom, hogy legyen egyetlen olyan egyetemes alkotás a Földön, ami a világ minden egyes emberéhez szól, hatalmas tudásanyagot közvetítve rólunk, emberekről, embereknek. A világunk tojásának üzenete: segítsük egymást, és féltőn óvjuk bolygónkat. A világunk tojása felhívja az emberiség figyelmét arra, hogy nincs más élhető bolygó a világegyetemben, nincs hova mennünk. Felhívja még a figyelmet arra is, hogy szolgálattal, mély hálával tartsuk tiszteletbe bolygónk tisztaságát és embertársaink jogait, hogy mint a 8 milliárd ember emberhez méltóan tudjon élni a Földön. A világunk tojására meglepetést is tettem, mert 16 aranyba foglalt gyémántkő ékesíti, ami nem csak értékesebbé és szebbé teszi, de ezeknek szerepük, funkciójuk is van. Velük jelöltem a rajta lévő 2 fő mintát, a naprendszer bolygóit és a Föld kontinenseit. Az arany bölcsességet ad, a gyémánt megmutatja a helyes utat. Soha nem volt az emberiségnek nagyobb szüksége ezeknek az erényeknek a gyakorlására és birtoklására, mint most. A világunk tojásának egyik fő pozitív tulajdonsága, hogy összetartó erővel bír, mert tojásra készült, és mondani valójánál fogva összetartja a világ minden emberét. Tükröt tart a néző elé, mert láttatja vele az alkotás, hogy hogyan él az ember, és azt is, hogy mit csinál rosszul. Terrorizmus, háború, környezetszennyezés, gyilkosság, természeti katasztrófák, járvány, éhezés. A világunk tojása betekintést enged más népek kultúrájába, a múltba, sejteti a jövőt, de globálisan is láttatja életünket, és információt ad rólunk az utókornak. A világunk tojásáról többen kijelentették, hogy világszimbólum, hogy enciklopédikus tudást ad, hogy a legerőteljesebb hatással védi a természetet, az emberiséget. Végezetül elmondom, hogy koromnál fogva szeretném a kiállításomat, a világunk tojását méltó helyen tudni, például az ön országába, hogy fennmaradjon az utókornak. Örömet okoz nekem, ha ebben segítségemre tud lenni. Fontos az, hogy eljuttassa minél több emberhez az információkat a világunk tojásáról, hogy utódaink tovább élhessenek. Thank you so much.